Kiribati-szigetek 37. példánk. A Kiribati-szigeteken találhatók ősi kőstruktúrák, bár ezek jellegükben eltérnek a klasszikus értelemben vett ciklopikus falazástól. A Gilbert-szigetek, Kiribati része, korellzáton környezetében a helyi építészeti hagyományok korellkövek felhasználására épülnek. Marae és kőstruktúrák a Kiribati-szigeteken található ősi építmények főként maraeká, szakrális platformok formájában jelennek meg, korell építőanyag. A struktúrák elsősorban korellsziklából és korellapokból készültek, amelyeket élükre állítva használtak falként, ahó. Vékony korellapok. A maraeká építésénél vékony korelapokat vagy mészkőpaneleket, kalcrete hartpan használtak, amelyeket élükre állítva helyeztek el. Platformok és udvarok. A struktúrák jellemzően emelkedő platformokat és udvarokat tartalmaztak, amelyek körül korellkőfalak húzódtak. Konkrét helyszínek és leletek Kiritimati, Karácsony-sziget itt fedeztek fel marákat, kenuházakat, főzőhelyeket és lakóterületeket, bazalt és kagylóhéj műhelyekkel együtt. Malden-sziget, 40 kőtemplom található itt, amelyek hasonlóak a Pompei-szigeti nem-madol építményeihez. Ezek a struktúrák korellkövekből készültek és marae-szerű elrendezést mutatnak. Kuria-sziget, ősi kőstruktúrák találhatók itt, amelyek a terület prekoloniális múltjába engednek betekintést. Építéstechnika és jellemzők. A kiribati építészet habarcs nélküli technikát használ, de ez főként a hagyományos mveneaba, közösségi házak esetében érvényesül, amelyek fából készülnek. A kőstruktúrák esetében a korellköveket precízen illesztették egymás mellé, kötőanyag használata nélkül. A marae padlóját finom, sima korellkövekkel borították, amelyre hosszú, durván szött pálmalevélszőnyegeket, inaai, terítettek. Kulturális kontextus. Ezek a kőstruktúrák szakrális funkciókat töltöttek be, hasonlóan más csendes-óceáni maraekhoz. A Gilbert-szigetek mitológiája szerint az istenek jelenléte egyszerű megnyilvánulásokban mutatkozik meg. Létezésüket a puszta kövek létezése által ismerik el, anélkül, hogy további vallási fafaragványokra vagy maszkokra lenne szükség. Összefoglalva, a Kiribati-szigeteken található, ciklopikus kőstruktúrák valójában korellkövekből készült maraeká és platformok, amelyek habarcs nélküli építéstechnikával készültek, és a helyi szakrális és közösségi élet központjait alkották. Értelmezés. Ezeken a szigeteken nagy számban vannak ciklópikus falak és kőstruktúrák, ami természetes a helyi lakosság felhasznált. A praktikum és a logika miatt is használni kellett, mert az életterükből vont el helyet és a méreteik és finomságuk a polinézeket lenyűgözte. Tehát a mindennapjaikba, az életükbe bevonták ezeket az épület maradványokat. Magát az építményeket nem tudták lemásolni, se reprodukálni. De hasznosították. Az építmények kora a többi szigethez képest azonos, vagyis 70-80 ezer év. Ahogy vesszük sorra a szigeteket, látni lehet, hogy ez egy társadalom, egy kultúra volt, akik létrehozták ezeket a megöstruktúrákat. Mi csak hosszú fejűeknek hívjuk. A nevüket nem tudjuk. A külsejük a fejük alakja alapján azonosítjuk. A kérdés, hogy miért építettek ennyi szigetre ilyen sok építményt?
Nem lenne egyszerűbb nekik, hogy egy nagy kontinensen éljenek? Ehelyett sok szigetre építkeznek. Ezen gondolkodjatok el. Azt előre megmondom, hogy kapni fogtok választ idővel. De addigra ti magatok is fogtok tudni válaszolni. Köszönöm figyelmeteket. Szép napot kívánok! Sziasztok!